Bizonyám, jön a mennyasszonyi esküvői szezon, úgyhogy arra gondoltam, hogy mutatok nektek egy mennyasszonyi sminket, méghozzá drogériás termékekkel elkészítve, és ezáltal is szeretném nektek megmutatni, hogy mennyire jó drogériában kapható termékeket lehet összegyűjteni, és hogy azok is teljesen használhatóak, hogyha az ember otthon szeretné mondjuk a nagy napra elkészíteni a sminkjét. Nyilván ezzel nem lebeszélni szeretnék senkit, hogy ne menjetek mondjuk profi sminkeshez. Az biztos, hogy ha valakinek nincs otthon sminkkészlete, az nem most szerezze be, mert már a drogériás termékeknek is azért olyan áruk van, hogy ha most összekészítenél magadnak egy sminkes kis szettet, ami lefed minden olyan terméket, hogy meg tud csinálni a nagy napra a sminkedet, akkor gyakorlatilag ugyanott járnál, mint hogyha kifizetnél egy profi sminkesnek egy mennyasszonyi sminket. Um, Megpróbáltam összegyűjteni az összes olyan drogériás termékemet, amiről azt gondolom, hogy jó ötlet lenne mondjuk egy ilyen napra használni, illetve majd vágok be nektek fotókat, mert nem minden termék van meg nekem, amit egyébként ajánlani tudnék, meg nyilván nekem ugye elsődlegesen a zsíros bőrre jellemző termékeim vannak, vagy hát annak az orvoslására való nem beszélni magyart. Na mindegy, fél 10 van, úgyhogy csapjunk bele. A sminket a szemöldökömmel fogom kezdeni. De az, hogy milyen technikát választunk, ez igazából teljesen mindegy. Én nem nagyon szoktam másoknak ezt a nagyon laminált hatású szemöldököt készíteni, hogyha esküvőről van szó, mert ez szerintem nem mindenkinek, sőt nagyon kevés embernek áll jól. De most nézzünk egy ilyet. Ehhez több terméket is idehoztam. A NYX-nek ezt a nagyon precíz szemöldök ceruzáját, vagyis filcét, ezt az Essence-es szemöldökzselét, és az Actionnek ezt a szintén szemöldökzselét, hát mondhatjuk, hogy ez is drogériás, bár Action itt nincs. Én inkább azt javaslom, hogy ha tutira akar menni az ember, akkor így nagyon finoman mondjuk egy ceruzával, egy vízálló szemöldök ceruzával, mondjuk a Catrice-nek a szemöldök ceruzájával így a szálakat egy picit erősítse meg az ember, vagy erre jó az a NYX-es is, és csak így egy picit így irányba, egy picit irányba fésülni a szálakat, és ne menjünk el ilyen nagyon laminált hatásba, kivétel, hogyha valaki ezt nagyon szereti és nagyon tetszik, akkor nyilván hordjon olyan szemöldököt. Ebben a termékben én azt szeretem, hogy van benne ilyen kis kefe. Hát ez meg van olvadva. Jaj. Hát azt hiszem ez a termék tönkrement itt általában. Nézzétek. Hát jó, akkor ezt nem használjuk. Eddig jól indul a videó. Hát akkor áttérünk az Action-es szemöldök termékre. Ja, és keresek egy tükröt. Egyébként a Gátobinak a termékét szokták még nagyon sokan használni, ez tényleg így alaposan odaragasztja a szemöldökszalakat. Direkt megtrimmeltem a szemöldökömet, hogy minél szebben meg tudjam csinálni. Nekem most már így beszívta az arcomat a krém.
úgyhogy nem ragad a szemöldököm, viszont ilyenkor célszerű egy nagyon picit egy ilyen nedves törlőkendvel letörölgetni az ilyen krém maradványokat, hogy nem maradjon zsíros a felület, és minél szebben tartósabban meg lehessen csinálni a szemöldököt. Itt jó alaposan beledolgozzuk az anyagot, mert azt akarjuk, hogy a szemöldökünk egész nap, másnap reggelig álljon. Most egyébként az Essence is kijött egy nagyon hasonló termékkel. Én személy szerint nem próbáltam, viszont nagyon-nagyon jókat hallottam róla. Lehet, hogy meg is fogom majd venni, hogy kipróbáljam, már hát eljutok drogéria környékére. Nagyon-nagyon alaposan eldörzsöljük a szálakat minden irányba a szemöldök termékkel, hogy jó ragacsos legyen. És szépen irányba rajzoljuk. Jó. És még itt a kis kefével így alaposan le is lapogatjuk. És akkor ez már biztos, hogy ott fog maradni a helyén. Viszont ilyenkor mindenképpen a szemöldökünket körbe le kell tisztogatni, mert ugye ezt a terméket azért így mindenfele elkentük, és ott nem fogja majd az alapozó be a bőrünket, mert ott lesz ez a viaszos anyag, és ezt nyilván nem akarjuk. Utána a NYX-es filccel szálakat fogok belerajzolni, hogy feltöltsem a szemöldökömet. Tehát a Maybelline-nek is van ilyen nagyon precíz végű filce, hogyha esetleg valaki azzal szimpatizálna, és akkor ilyen kis szálakat fogok húzni vele, és csak betöltöm azokat a részeket, ahol ilyen lyukak vannak, vagy nem annyira dús a szemöldököm. Most éppen így a várandóság miatt ilyen sivatagi szahara az arcom, úgyhogy mindenképpen fogok primert használni a bőrömre. Ide hoztam 2 alternatívát. Hogyha extra tartósá szeretnétek tenni a sminket, akkor a NYX-nek a Face Glue-ja egy jó választás lehet. Ha pedig tág pórusokkal küzdötök, akkor a Catrice-nek ez a pórus kitöltő termékkel lehet a jó választás. Nekem vannak tágpórusaim is, és most szükségem van az extra hidratáltságra is, úgyhogy itt vannak főleg tágpórusaim, úgyhogy ide ezt a terméket fogom felvinni, nagyon pici mennyiségben, mert azt akarom, hogy itt mattabb legyen a sminkem. Ezen a kis területen, ahol ilyen nagyon nagyok a pórusaim, itt le akarok mindent mattítani, mert egy nagyon picike a nózira, és egy nagyon picu, tényleg csak egy picurka ide a homlok részre. És az arcom többi területére pedig a NYX-eset fogom fölvinni. Ezt nyugodtan lehet kézzel. Rengetegféle
termék van. Nyilván fontos, hogy az ember jó alaposan dehidratálja a bőrét. Én a Veledának a krémét használtam, viszont hát most ilyen érdekes textúrákban van a bőröm, úgyhogy minden támogatás szükséges. Jó, ez most hagyjuk egy picit száradni, és neki is ugrunk a szemsminknek. A szemsmink az nem lesz annyira látványos, viszont mindenképpen szerettem volna nektek egy olyan sminket hozni, amit olyanok is el tudnak készíteni, akik nem annyira jártasak a sminkelésbe, de mégis a végeredmény tök jó lesz. A menyasszonyi sminkeknek mindenképpen tartósnak kell lenniük, és ez nem csak abban merül ki, hogy jó termékeket kell, vízaló termékeket, tartós termékeket kell használni, hanem abban is, hogy hogyan rétegezzük azokat a termékeket, és nyilván, hogy a bőrtónusunknak, bőrtípusunknak megfelelő termékeket használjuk, és ezáltal is kiemeljük az előnyösebb részeinket, már helyetitek miről van szó. Az van, hogy egyetlen egy drogériás személybázisom van. A személybázis az szerintem egy kihagyhatatlan eleme egy tartós szemsminknek. Tudom, hogy nagyon sokan korrektorral oldják meg. Én ezt nem tartom annyira jónak, mert ez berepedezhet, csúnyán fog rajta ülni a szemhéjpúder, foltos lehet, stb. Ha mégis korrektort szeretnétek személybázisnak használni, akkor mindenképpen egy picit magasabb fedésűt használjatok, olyat, ami tényleg így kopogós matra szárad, és vízálló. Ilyenkor, hát most nekem nincs szerintem matraszáradó, de most nem is kell, mert nekem arra van szükségem, hogy minél hidratáltabb legyen a bőröm. Én egy nagyon picit színkorrekciózni fogok, és ez még pluszban idehoztam a Catrice-nek ezt a Brightener termékét. Ez egy ilyen kicsit ilyen barackos termék. Ezt ujjal, látjátok, így kiüti a kis karikáimat. Ezt már ide felviszem, hogy tegye a dolgát. Nekem ennél a terméknél abszolút az vált, hogy ujjal viszem fel. Ecsettel ezt annyira nem lehet szerintem jól. És így jól bele masszírozgatom a bőrömmel. Látjátok, már eltűnt egy nagy adag sötétség. Egy nagyon picit viszek a szemhéjamra is. De nem ez lesz a szemfestékemnek a bázisa, ezzel most csak egy ilyen szín korrekciót végzek, vékony rétegben. Ha valaki korrektort szeretne csak bázisnak használni, akkor mindenképpen azt javaslom, hogy egy vékony puder réteggel fixálja azt. Viszont ha vesz bázist valamiért, ez egy árdekós, akkor azt nem szabad, azt a ragacsos felületbe kell a szemhéjpúdereket beledolgozni. Ha furán beszélek, ez azért van, mert már van vagy 10 óra este. Mivel nem szeretném, hogy ilyen narancsárgás színe maradjon itt a szemem környékének, ezért a szemhéjamra rakok egy ilyen nagyon picit ebből a termékből. Ezt most szintén az ujjammal fogom eldolgozni. Használtok ecsetet is, teljesen mindegy, ahogy jól esik. És így félig meddig a kamerába sminkelek, úgyhogy azért van az, hogy innen arra nézek sokszor.
Tudom, hogy ez egy rossz szokás, próbálok leszokni róla, és tükröt használni, nem mindig jön össze. És akkor ezt az Art Deco-s terméket, mivel ez egy picit ilyen áttetsző termék, ezt is csak így beleütögettem a szemhéjamba. Nyilván, hogyha valaki szeretné a szemöldök részt jobban kiemelni, akkor ott korrektorra rá lehet menni. Én nem szeretném most ezt megtenni, mert egy ilyen nagyon soft glam sminket akarok elkészíteni. Nem kell sok, csak annyi, hogy tényleg egy ilyen ragacsos, finom réteg legyen az egész szemhéjunkon. Jó, a palettával kicsit bajba voltam, ugyanis nincsen nagyon sok drogériás palettám, ezeket elajándékoztam, ki szortírozgattam. Úgyhogy van egy Revolution-ös, hát ez nem igazán az a tipik mennyasszonyi smink szín. Úgyhogy ez kiesik. Aztán van egy Pink Pandás Mici Mackó palettám, ez már annál inkább. Én azt mondom, hogy ez még maradjon a drogériás kategóriába, mert szerintem ez még így belefér. Ebből már szerintem egy nagyon jó mennyasszonyi sminket lehet kreálni. Illetve ide hoztam még a Rudnak a Szelávi palettáját, én ezt is még a drogériás kategóriába sorolnám. Ebben is azért vannak olyan színek, amivel lehet összedobni egy mennyasszonyi sminket. Az, hogy mondjuk fényes vagy matt sminket készítünk, ez szerintem up to you, kinek mi tetszik. Én arra figyelnék oda, hogyha fényes színeket használok, hogy ne ilyen nagy csillámporos festékeket használjak, hanem inkább ilyen visszafogottabb, fényes textúrákat. Közben takarítok, mert valamivel nagyon összefogdostam magam, és nem szeretném, hogyha ez így az arcomra át transferálódna. Én azt mondom, hogy nézzük meg először ezt a Mici Mackó palettát. Ebben egy problémám van, hogy nincs nagyon világos szín, amivel egy picit így a belső szemzugomat ki tudnám emelni. Úgyhogy azt mindenképpen ebből a Szelávi palettából fogom venni. Hát ebből se nagyon van most, hogy így nézem. Jó, akkor újra tervezés. Nem akarok highlighterrel kiemelni, szerintem ez most annyira már nincs divatban, szóval van nekem egy ilyen nude lookos, golden rózos, egyébként ez Marokkóba vásároltam, ez ott drogériás termék. Ki akarom emelni a belső szemszugomat, illetve egy nagyon picit ezt a szemöldök csont részt, de nem akarom, hogy így világítson. Úgyhogy most ezt a terméket fogom ide bele dolgozni finoman. Azt szeretném, hogy ez egy kicsit ütősebb legyen, úgyhogy elkezdek kevergetni színeket. Picit beleviszek ebből a fehérből is egy nagyon pincurkát. Jó. Ez így már tetszetősebb. Keresek egy pufi ecsetet, és egy meleg barna árnyalatot fogok választani, és adok egy kis keretet a szem sminkemnek. Először csak tapogatok,
felépítem a színemet. Egy ilyen elnyújtott C-alakban, viszont ide már nem veszek fel új anyagot, hanem ami az ecsetem van, azt ide behozom, és elkezdek satírozni. Megvan a sminkünknek a kerete. Tiszta nagy pufi ecsettel szépen rámegyek a széleire, hogy minél jobban el legyen dolgozva. Ne legyenek éles foltos vonalak. Jó. És megcsinálom a másik oldalon, és akkor folytatom a sminket. Nem mondanám én ezt olyan szörnyűnek, csak lehet, hogy így azért sötétítenék ezen egy pincurkát. Legalábbis itt a külső vében. Csak így nagyon finoman. Ha esetleg ilyen cicásabbra szeretnék, akkor lehet ezt a barna árnyalatot egy kicsit kifele satírozni. Ha nagyobbítani szeretnék a szemünkön, akkor meg fölfele körkörösen dolgozunk. Viszont először egy picit így lemattítom egy ilyen bézs árnyalattal ezt a részt. Illetve kiemelem. Nyilván, hogyha nem akarunk fényes árnyalatokkal dolgozni, akkor így gyakorlatilag ezzel már készen is vagyunk. És egy picit, nem akarok tusvonalat húzni, lehet azt is egyébként, aki szeret, viszont be akarom egy nagyon picit így sűríteni itt a szempillámat, és satírozgatni, úgyhogy sötét barna ceruzával berajzolok ide. Csak egy nagyon picit. Ezt lehet feketével is, hogyha valakinek azt tetszik. Ezt egy ilyen ceruza ecsettel fogom eldolgozni. Ekközben egy kicsit így fölfele. És ezt egy picit le is fogom. Látjátok, egy kicsit így kiemelte ezt a részt. Óvatosan vele satírozgatom. És egy nagyon pici feketét. És ez csak így ide a szempilla tőhöz. Ezen a ponton, hogy tovább szeretnénk kiemelni ezt a részt, akkor lehet egy nagyon-nagyon szolid tust belehúzni. Hát, hogy erre melyiket ajánlom? Egyetlen egy olyan tus van, amit én szeretek így a drogériában, ez a Catrice vagy a Essence-nek a liquid inkje. Ennek az a trükkje igazándiból, így ecsetes tusról van szó, hogy jó alaposan a felesleges terméket le kell húzni róla. És nem fogok egy egész tusvalat, csak egy nagyon picit ide a szempilla tövemhez bele húzom.
Ennyi. És ezt is bele fogom dolgozni a sminkembe. És megcsinálom a másik oldalt, és akkor jövök. Gyakorlatilag ezzel egy ilyen nagyon lágy kis satíros tusvonalunk lett. De nem vagyunk még készen, hiszen majd alulra is azért kell valami. Viszont én először meg fogom csinálni most a korrektorozást, és kicsit ki fogom a korrektorral így a sarkokat tisztítani. Ha most sminket szeretnénk, akkor szinte majdnem készen vagyunk. Óvatosan dolgozom bele az anyagot a szem alatti részbe, mert nem akarom túlhalmozni, és nem akarom, hogy utána beleüljön az összes létező ráncomba, meg a nem létezőekbe is, úgyhogy szépen apránként juttatom fel az anyagot, és ki akarom egy picit élezni. Mert hogy én azt szeretném, hogy ilyen szép, nyújtott hatása legyen a sminkemnek. Ezt megcsinálom a másik oldalon is, és akkor jövök vissza. És gyakorlatilag ez a titka annak, hogy tényleg szép, tartós lesz a sminkünk, és egész éjszaka tudunk majd bízni. Alulra egyébként nem is feltétlenül muszáj sminket felvinni, viszont én szeretném, hogyha szép, egységes lenne a sminkem. És egy nagyon-nagyon picit összekötöm az alsó szempilla soromat a felsővel, egy barna szemceruzával, lehetőleg választunk valami tartósabbat. Arra kell figyelni, hogyha víz alatt terméket használunk, az gyorsan szárad, és ezt nagyon gyorsan el kell satírozni. Jó, itt lehet egy nagyon picit csalni és lefele ívelni, hogy még nyitottabb legyen a tekintetünk. Pakolgatom jobbra-balra, ezért nem férek el a hatalmas asztalon. Itt is minél több színt összesatírozunk, nyilván annál szebb lesz. Nem mindenki jártas ebben, meg nem mindenki tud olyan szépen satírozni. Szerintem az is bőven elég, hogyha egy színnel lefixáljuk, és akkor már, hogyha így el is ered a kis könnyünk a nagy napon, akkor nagy baj nem lesz, nem fog úgy elfolyni. Nyilván lehet azt is, hogy ide is felviszed a szemhéj bázist, és akkor azt szépen így beleköt. Csak port nem ajánlok, mert azt nagyon csúnyán el lehet sírni. És először egy ilyen csoki barnát satírozom bele. Egy picit így cicás vonalat adni neki. És a kettő szín közé bele fogok nagyon óvatosan satírozni egy kis feketét. De csak nagyon-nagyon-nagyon óvatosan. Nyilván ezt lehet extrázgatni, hogyha valaki szeretne egy kis csillogást bele. Én erre javaslom először, hogy tapogassuk fel a NYX-nek a glitter ragasztóját. Egy jól leharcolt darab, de még működik. Nagyon kevés kell belőle, és akár így ujjal. Így ide. És ez már elég lesz ahhoz, hogy a kis pigmentek beletapadjanak.
Most gondolkodom, hogy próbálkozzak meg szemfestékkel, vagy esetleg egy kis highlighterrel, vagy esetleg kettővel. Ennyi szerintem elég is. Tehát látjátok, itt középen látszik. Nyilván ezt lehet világosabb színekkel is, hogyha valakinek azt tetszik. Ennél lehet erősebbre is. Letörlöm, amik itt lepotyoráztak. És akkor feldobjuk a lényeget, az alapozót. Több alapozót is ide hoztam. Egyrészt szerintem a Maybelline-nek ez a 30 órás szérum alapozója egy nagyon-nagyon jó választás lehet mennyasszonyoknak. Ez szerintem inkább az olajos bőrűek per normál bőrűeknek a barátja. Ide hoztam a Plump and Glow alapozót. Ez már szerintem inkább azoknak lesz majd a barátja, akiknek szárazabb bőrük van, vagy csak egyszerűen szeretnének egy ilyen glowy, természetes finish. És ide hoztam a nagy ágyút, a Catrice HD Liquid alapozóját, amit kifejezetten olajos bőrűeknek, zsíros bőrűeknek tudok ajánlani. Hát én nem is tudom, hogy melyiket szeressem most. Ja, ha vannak bőrhibák, akkor azt el lehet először egy kis korrekcióval tüntetni. Én most nem gondolom, hogy ez a két folt engem annyira zavarna. Én ha ezt a két termék közül választanék, akár keverve is a kettőt, ezek nem tartós termékek, ezekre külön fixáló nem kell, és nem is ajánlom a fixálást ilyen esetben, ugyanis a smink fixálóknak a többsége egy pontban rögzíti a sminket, ami azt jelenti, hogy egy masszívabb sminknél nagyon szépen be tudnak törni így a finom vonalaknál a smink rétegek, és akkor úgy nézünk ki, mint valami aszott múmia. Viszont őt mindenképpen valamivel fixálnám, de nagyon finoman csak. Nem, tehát nem egy ilyen nagyon ragacsos fixálóval. Nem tudom, melyik kettő használjam. Mert hoztam a kedvencemet. Jó, felrázom előtte. Úgyhogy én most ezt így óvatosan ecsettel fogom felvenni. És jó alaposan, nagyon-nagyon-nagyon alaposan beledolgozom a bőrömbe. Ez egyébként szerintem egy ilyen flakibb, pufi ecsettel, lazászőrű ecsettel célszerűbb. Ha nagyon tutira akarunk menni, akkor át lehet akár egy szivacsal is a végén menni, nyugodtan le lehet hozni a nyakra, esetleg így dekoltásra is, hogyha nagyon elüt a szín. Az orromra én ilyenkor már csak a maradékot viszem fel, de azt is jó alaposan bedolgozva. Homlokomon sem túlzásba esek, oda is inkább már csak így a maradékot dolgozom be. Mivel nem tartós a termék, ezért vigyázok, hogy ne kenjen nagyon bele a hajamba, mert ezt elég szar kiszedni, de mindenhova jusson, ne maradjanak foltok, ne maradjon csíkos, rá lehet vinni így az ecsetről, ami marad ide a fülre, ide hátra is.
Ilyenkor már nem szoktam felvenni plusz anyagot, csak tényleg amíg az ecseten van, és akkor utána lehet törölni a kis ékszereket. Nyugodtan lehet akár rétegezni is, hogyha valaki szeretné. Nekem ez most elég, viszont még itt nagyon ilyen fáradtnak tűnik a tekintetem. Úgyhogy ide még egy adag picit világosabb korrektort felviszek, nagyon finoman. Már össze van az egész kézfejem bormolászva. És kifejezetten ide, erre a karikás részre, tehát erre a belső részre. Látjátok a különbséget, hogy mennyire szebb lett, mint ez? Ja, itt is lehet az árnyékokkal eljátszani, hogy nagyobb háromszögben lehozzuk az anyagot, esetleg itt a homlok részen is egy picit világosabbra korrektorozzuk a businkat, nózira esetleg egy picit, árra. De ezek csak ilyen kis finom hangolások. Kontúrozáshoz és bronzosításhoz 2 termékünk van. Egyszer idehoztam a Catrice Melted Sun termékét, ami szerintem egy nagyon jó termék. Ugye itt van a kis palettánk, hol a palettánk? Itt van ő. Ezeket fogjuk mixelni, keverni, nyugodtan mixeljük a színeket, mert nagyon szép, nagyon különleges szín kombinációkat lehet létrehozni. Itt is a felesleget így leszoktam a kezemen ütögetni. És finom árnyékokat képzünk. Azért is érdemes ilyenkor, hogyha így az ecsettel nyúlunk vele, azért is érdemes egy picit itt leütögetni, hogy egyenletesen oszlódjon el az ecseten az anyag. És na, az legyen, hogy ilyen nagyon foltos lesz az egész. Jó, én ezt az irányt követem a fültőtől az ajak kezdetén a szám sarkáig. Hogy egy picit így nyújtsam az arcomat. Ide már csak azt viszem föl, ami az ecseten marad, nem veszek fel új terméket, és ezt a 3-as egységet fogom követni. És nagyon picit így ráviszem az állam, nagyon-nagyon keveset, mert ez nagyon hülyén tud kinézni, hogyha itt túl sötét ez a rész. És nagyon-nagyon alaposan eldolgozzuk. Nagyon picit az orromra is felviszek belőle. Nagyon finom, apró árnyékokat képzünk. A 2 pirosító színt szintén keverni fogom. Az egyik egy kicsit ilyen málnásabb szín, a másik pedig egy kicsit ilyen korallosabb. És nagyon-nagyon-nagyon-nagyon finoman beleütögetem, hiszen ez csak az alapja lesz majd, és ugye a por termékekkel fogom végül fixálni az egészet.
Most egy divat egyébként így felhozza teljesen a pirosítót, ha tetszik valakinek, akkor fel lehet vinni, nekem annyira nem jön be. Ízlések és pofonok, általában a szembogarunk közepéig szoktuk. Nyilván, hogyha valakinek hosszúkásabb az arca, akkor ezt a területet jobban ki lehet emelni, kicsit kerekítse a fejét. Nekem elég kerek így is a fejem. Hogy is mondjam, vaciláltam, mert ilyenkor azért már így a szemem alatti részt, illetve a T-zónát leszoktam már egyszer fixálni. Nem nagyon van drogériás pudrám. Rakok be majd nektek ide opciókat, hogy mi lehet szerintem a jó választás így a drogériából. Az egyik egy Max Faktoros settings puder, a másik pedig egy hidratáló hatású, értelemszerűen, hogyha valakinek száraz a bőre, akkor egy hidratáló formulát válasszon, akinek pedig olajosabb, annak pedig egy motító hatásút. Itt ez adott egy picit cheatelni fogok, ez nem drogériás termék, viszont használni fogom a Catrice-nek ezt a termékét is. Ezzel fogom lematítani. Mert ugye ez egy ilyen kis problémás terület szokott lenni. De csak finoman, illetve az államat is, és az ajkam feletti részt is. Nagyon picit felviszek ide, még ide. De a szemem alá ezt nem viszem fel. Púder alapozó nem jó választás. Úgyhogy oda csítelek, és a lánkomat fogom, bocsi, nincs más. Úgyhogy oda ezt a lánkomosat fogom, nagyon finoman. Én nem ajánlom, hogy bakingeljetek, mert az nagyon csúnyán tud mutatni. Inkább többször finom rétegbe vigyük föl. A pudert, és ne nyomjátok bele az ecsetet a szemetekbe, ahogy én csináltam. Szemöldökömre is. Ezzel is egy picit így fixálom. És elkezdem már ezt így beledolgozni a bőrömbe. Jó, ide is egy picit, itt is megsatírozom. Ja. Na, és akkor még ezt azért le kell fixálni poros termékekkel is. Porállagú bronzosítom jelenleg drogériás szerintem nincs, sőt, tuti. Úgyhogy erre marad az inglot. Hát akkor még egyszer csítelünk. Tényleg tök fura, nincs is drogériás bronzosítom. Na mindegy. Ja, ennyire. Pirosítónál nem tudom, hogy melyiket fogom. Egyszer idamaztam egy NYX-eset, viszont ha jól emlékszem, ez egy fényes. Aha, ez egy fényes pirosító. Ezt nem annyira élem. Nem jó, hogyha túl sok fényes textúrát használunk, mert ugye a fotókon, meg a felvételeken nyilván ilyenkor jó sok készül, úgy fog kinézni a fejünk, mintha így iszadnánk, vagy ilyen nagyon zsíros lenne a fejünk. Úgyhogy én inkább az ilyen mattabb formulákat javaslom ilyenkor. Itt is nyugodtan kezdjünk el mixelni színeket. Itt van nekem ez a Catrice-es Blush Affair termékem, ez egy eléggé pigmentált termék. Ebből így óvatosan viszek fel egy picit. És így bele a soknak ítéljük meg ilyenkor, hogy nem gond. Puderrel majd javítunk a történeten, mert ez tényleg nagyon pigmentált.
is van egy kis fénye a sminkünknek, tehát ez így akár tök oké szerintem. Én egy nagyon pici highlightert azért dobok fel, szintén a Catrice More Glow-t. Csak egy nagyon picit ide. Jó, lehet ezt is kicsit diszkrétebben. Én azt nem nagyon szoktam ilyenkor ajánlani, hogy mondjuk a nózit, meg ilyen egyéb területeket nagyon kihighlighterezzünk, mert az tud veszélyes lenni már a fotókon. Inkább visszafogottan. Nyilván lehet esetleg így kicsit, én a maradékot szoktam esetleg így felvinni ide a szemöldök csontomra. Ez is egy picit kiemeli, nem annyira extrém durván látszik, de egy nagyon picit kiemeli ezt a szemöldök csontrészt. Lehet esetleg a belső szemzugba, hogyha valaki még extrázná, de szerintem ezek a finom fények, árnyékok bőven elég. A nozimat sem fogom tovább kontúrozni vagy bronzosítani, hanem csak egy picit lepúderezem. Most inkább az ilyen fényesebb rúzsok, illetve szájfények vannak divatban. Ezek ugye nem tartósak, tehát hogyha eszik-iszik az ember, ez lejön hamar. Ezt orvosolhatod azzal, hogy elviszed magaddal, és akkor mindig utána javítgatod, vagy választasz egy csókáló verziót. Én a matraszáradó csókáló rúzsokat azért nem ajánlom annyira, mert ahogy ezek elkezdenek kopni, úgy megtörnek, ilyen foltosan málnak le az ember szájáról, nagyon ronda. Inkább választunk egy krémesebb textúrájú rúst, amit könnyebben utána tudunk kenni, hogyha szükséges. Rengetegféle szájtermék van. Egyszerűen választhatok ki a kedvenceteket, a kedvenc szájcerizátokat és rúzsokat. Én itt is egy picit sötétebb kontúrral fogok rámenni a számra, és utána meglátom még, hogy mit használok. Ez a szájsmink a legtörékenyebb, úgyhogy érdemes arra azért így nagyobb hangsúlyt fektetni. Most nézegettem, hogy melyik rúzs illene ehhez. Ide hoztam elméletileg, amit szerettem volna használni, egyébként ez is egy Maybelline-es a 65-ös árnyalat. Ez a hol van? Ez egy eléggé kopogósra száradó rúzs, ami egy nagyon picit fogok beletapogatni a pirosítomból középre. Jó, kicsit ilyen ombre hatása lett, és egy nagyon pincurkát még tovább fokozom egy kis concealerrel. Púderrel. És van egy nude szájfestésünk, de mégis keverednek kicsit a színek, és egy ilyen nagyon különleges
szín kombináció jön létre. Aki szeretne műszempillát, az rakhat műszempillát. Én most lusta vagyok hozzá, úgyhogy én csak spirálozni fogok. Lehet szempillagöndörítőt bevetni, aki szeretne. Nyilván azért egy ilyen sminkhez szerintem egy picit ilyen diszkrétebb műszempilla illik. Most már vannak nagyon jó soros pillák is, tehát akár egy soros pilla is, egyébként tincseset szoktak. Ja, ennyi. Azt hiszem elkészültem a kis sminkemmel. Én drogériás termékekből ilyen mennyasszonyi sminket készítenék. Arra most nincs lehetőség, hogy egy éjszakát átbulizzak benne, és megnézzük, hogy mennyire tartósak. Én biztos vagyok benne, mert ismerem a termékeket, hogy azok. Úgyhogy nem gondolom, hogy ennél több kell. Sőt, igazániból ez még mondhatjuk, hogy egy viszonylag erősebb esküvői mennyasszonyi smink, viszont szerintem szép. Remélem, hogy tudtam nektek ezzel is egy picit segíteni, és köszönöm, hogy itt voltál, hamarosan találkozunk, sziasztok!